Az Európai Uniónak köszönheted, hogy buta marad a telefonod. Az Európai Unió felel azért, hogy az Apple nem tudja elhozni a vadonatúj Siri AI-t Európába, egyik országba se. Azért, mert irreális követelményeket kér az Európai Unió az Apple-től, amit egyszerűen hülye lenne betartani. Pontosan ezért van az, hogy az összes menő és jó funkció nem elérhető nekünk magyaroknak, vagy senkinek, aki az Európai Unióban van. Hogyha mondjuk Svájcban vagy Szerbiában vagy, akkor elérhető lesz. És elmondom nektek, hogy pontosan mi az oka, mit szeretne az Európai Unió, és ez miért veszélyeztet mindannyiunkat, és miért gondolom, hogy teljesen elmebajos ez az egész. Június 8-án az Apple bemutatta a Siri AI-t, ami egy vadonatúj mesterséges intelligencia az iPhone-okon, ami sokkal okosabb és sokkal több mindent tud elvégezni a telefonodon. Köztük olyanokat, hogy belenéz az üzeneteidbe, belenéz a fényképeidbe, a jegyzeteidbe, onnan veszi ki az információt, amire neked szükséged van. Ez teljes mértékben biztonságosan, olyan módon, hogy még az Apple sem látja a tartalmat. Tehát, hogyha szeretnék is megosztani valakivel, egyszerűen nem tudják. Javarészt ez mind a készülékeden folyik, és az ilyen nagyobb világkérdésekre megy ki csak az internetre, és ott keres rá a dolgokra. Tehát ez mind lokálisan a te telefonodon történik, a Sirinek van hozzáférése az összes fájlodhoz, teljes mértékben biztonságosan, amit harmadik fél ellenőrző csoportok is ellenőrizhetnek bármikor az Apple-nél. A probléma az ott jön, hogy az Európai Uniónak van egy elképesztően irreális követelménye. Ez pedig az, hogyha az Apple egy kizárólagos hozzáférést biztosít a Sirinek, akkor ezt meg kell adnia a versenytársaknak is. A ChatGPT-nek, illetve a Gemini-nek, illetve egyéb más AI cégnek. Most tegyük fel, honlap létrehoz egy AI céget, onnantól kezdve a hozzáférésed lesz a több milliárd iPhone felhasználóhoz és a személyes adataikhoz. Kinek kell ez? Ki szeretné ezt? És az Apple egy eléggé erős jegyzést tett arra, hogy ők ezt nem fogják elhozni Európai Unióba, mert nem szeretnének adni más AI gyártónak semmilyen fajta hozzáférést a te fájld, a te üzeneteidhez, a te fényképeidhez, és az Európai Unió ezt mégiscsak szeretné. És ezért vagyunk abban a helyzetben, hogy jelenleg a Siri AI nem fog megérkezni Európába, illetve az Európai Unióba. Tehát ugyanúgy marad buta a telefonod, ugyanúgy marad a buta Siri. Nem fogsz tudni olyan szinten fejlődni a technológiával, mint ahogy azt más kontinenseken teszik. Körülbelül 2 hónap ezelőtt voltam Kínába. Elképesztően előttünk vannak. 1 hónap ezelőtt voltam Amerikában. Robotautók mennek mindenhova, vezető nélkül tudsz eljutni A-ból B-be. Amíg Európában mi történik? Hátra vagyunk maradva. Arra fókuszálnak, hogy mindenki egyenlő játszótéren legyen, és ez teljes mértékben rontja a kényelmedet, illetve a fejlődést. Az Apple-nek a pozíciója az, hogy ők egy biztonságos cég. Nem szeretnének kiadni semmilyen fajta információt másoknak rólad, nem szeretnék azt, hogy a Google vagy az OpenAI, azaz ChatGPT belelásson a telefonodba, a személyes üzeneteidbe, és onnan kiszedje az adatokat, különböző kivizsgálatlan módszerekkel. Ugyanis a jelenlegi rendszer, ami be van építve rendszer szinten az iPhone-ba, az ellenőrizhető, biztonságos, és nem kerül ki. Ezt harmadik fél vizsgálói csoportok is garantálják. Amit fontos elmondani viszont az, hogy ezek a törvények, ezek nem vonatkoznak a Mac-re. Csak az iPhone-ra és az iPad-re. Tehát a macOS és visionOS-nél érkezhet a Siri. És érkezik is a Siri AI a készülékedre, ami kicsit érthetetlen. Tehát valahol a számítógépen rendben van, hogy nem tud belenézni a fájlokba, de a mobilon igen, tehát az Európai Uniónak is valamiért egy kicsit elment az esze, és csak a mobilokkal foglalkoznak. Nem véletlen az amúgy, hogy a világ legsikeresebb cégei között nem is tudom, mennyi európai van. A leginnovatívabb cégek között talán nincs is európai cég. Mert olyan szintű zárolás és bekorlátozás van ezen a kontinensen, hogy az valami teljesen elképesztő. Nem lehet fejlődni. Még egyszer mondom, Amerikában önvezető autóval lehet menni. Kínában drónok hozzák a kezedbe a rendelt kajákat. Mérföldekkel előttünk van Amerika és Kína, és itt mi azon bajlódunk, hogy egy cég szeretné megvédeni a felhasználóinak a biztonságát, és ezt az Európai Unió nem engedélyezi. Gondolkodjunk erről egy kicsit. Az egész lényeg az, hogy
Az Apple nem szeretné megadni azt a precedenst, hogy bármilyen fajta adat kiszivárogjon. Az Európai Unió viszont, amit nem is értek, én erre nem szavaztam. Engem ne befolyásoljon már az, amilyen törvényeket hoznak az Európai Parlamentben, ami hátráltatja a fejlődést, ami hátráltatja azt, hogy egy menő szolgáltatásom legyen. Mikor írtam én alá arra, hogy szeretném ezt a DMA-t? Nem tudom. Nem tudom, hogy te tudod-e. Az Európai Unió szeretné azt, hogyha minden cég hozzáférne a te adatodhoz. Hogyha minden egyes cégnek joga lenne mélyen beletúrni a telefonodba, teljes mértékű ellenőrzés nélkül. És a tegnapi nap folyamán az Európai Uniós képviselő egy erőteljes hangnemű válaszban válaszolt az Apple-nek, hogy itt az európai törvények, az már pedig ezt nem lehet megkerülni, és az Apple semmit nem tett annak érdekébe. Persze, hogy nem tett semmit annak érdekébe, ugyanis nem szeretné, hogy a felhasználóinak a biztonsága legyen kétséges. Na most megmondom nektek, hogy mi a megoldás. Hogyha valaki nem szeretné a Sirit használni, akkor ne vegyen iPhone-t. Akkor vegyen egy Androidot, és az használ, amit csak szeretne. Ez egy döntés részemről, hogy én szeretném az Apple-nek a szolgáltatásait használni, kizárólag az Apple-nek a szolgáltatásait használni, és nem szeretném, hogyha bármilyen másfajta AI turkálna az adataimban. Mert megbízok az Apple-ben, megbízok abban, hogy ott biztonságban vannak az adataim, biztonságban vannak az üzeneteim, semmi nem kerül ki, amíg egy ChatGPT-nek, egy Gemini-nek teljes mértékben más az üzletpolitikája, és hirdetésekből élnek, legalábbis a Google biztos, ahol a felhasználói adatnak van a legtöbb értéke. Az Apple nem hirdetésekből él, az Apple termékekből él. Ezért nem fontos neki, hogy eladja a te adataidat. Ezért borzasztóan nehéz szituációban vagyunk, mert egyelőre úgy néz ki, hogy az Apple intelligencia, illetve az Siri AI az nem mostanában fog megérkezni Magyarországra sem. Pedig tök jó, mert már lehet vele beszélgetni magyarul is. Bizony. Szóban nem, de pötyögve igen. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes kérdés, nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok. Szerintetek jó döntés, hogy az Apple nem hozza el, vagy az Apple-nek kéne hozzáférést adnia egyéb mesterséges intelligencia cégeknek a te adataidhoz? Kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok. Ott van lent a komment szekció, írjátok meg, és a következő videóig vigyázzatok magatokra. Én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok!